Éva, a sárkák hol van? A kocsiba? Igen, de én nem veszem ki a fiúkat, hát nem tudom, hogy van-e rá szükség. Mert ott hol a hely, csak azért mondom. Aztán... Csak azért. Ja, hát hogyha nem kell, akkor kiadtam. Jó. Aha, kiadtam, nem kell, így sikerült állnom a konténernél. Az a bizonyos távirányító. Egy kicsit elmérte a távolságot, de semmi baj, és ez pedig a célegyenes. Jaj, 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 azt kéne még. Na, megvan. A tapsot meg